az ítéletnapba. Még egyszer nyomatékosan kérek minden rádióhallgatót, hogy ne hallgasson pánsípzenét, viszont ha hallgat, akkor minket ne hallgassa, legalább legyen ennyire jó fej. Viszont várunk mindenkit szeretettel egy hét múlva is. Igyekszem addig az iTunes-ra feltölteni majd a podcasteket, és akkor külön csatornán elérhettek majd minket, és vissza is hallgathatjátok a műsorokat. Ja igen, azt el kell mondani még addig egyszer. Is írjatok nekünk az ítéletnap.martosrádió@gmail.com címre. Kinga elmondta helyettem, hiszen nyerhettek bort a fél év végén, de ha sokan írtok, akkor lehet, hogy még valami akciókat bevezetünk majd. Na, egy hét múlva találkozunk. Sziasztok! Legyetek akkor is velünk. Sziasztok! Szeretettel köszöntünk mindenkit, ez az Ítéletnap Podcast második adása. A stúdióban itt van veletek Barni és Kinga. Sziasztok! Sziasztok! Ha bármi véleményetek lenne az előző műsorral kapcsolatban, vagy csak írnátok nekünk, esetleg szerepelnétek a műsorban, akkor írjatok nekünk az ítéletnap.martosrádió@gmail.com címre. És ne felejtjétek, aki egy fél év során 4 adásra is reagál valamilyen formában, hát e-mail formájában, az nagy eséllyel pályázik egy üveg borra a fél év végén, illetve hát akkor pályázik, hogyha kevés a jelentkező. Biztos nagy verseny lesz. Ha nagy verseny lesz, akkor viszont kis eséllyel pályázik, de legalább pályázik. És nem kell más tennie, csak kommentel. Megpróbálok iTunes-ra is majd elkészíteni egy podcast csatornát, és akkor majd ott visszahallgathatjátok a műsorokat is, ha tetszett esetleg az adás. Témát is ajánlhattak nekünk, hogyha szeretnétek, és akkor arról itt mi jól elnevetünk, és esetleg ti is, hogyha hallgatjátok a műsort. Ma még nincsen meghívott vendégünk, illetve meghívott vendég volt, de nem jött el. Ennyi. Szóval most még ketten leszünk, de legközelebb már remélhetően 3-an fogunk itt kacarászni az éterbe. Hát kezdjük a műsort. Ja, kezdjünk bele. Az első hulladék témánk nem más, mint... a sztereotípiák. Hol van? Londonban. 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 Londonban? Igen, Londonban. Nem ismerős? Sült hal Tom Jones délutáni tea, rossz kaja, még rosszabb idő, kibaszott Mary Poppins, London! Szóval az első témánk a sztereotípiák lesznek. Ezt a témát Kinga hozta, és most megkérdezem, hogy Kinga honnan jutott eszedbe, hogy ezt válasszuk. Igen, tehát beszélgettem 2 kedves barátunkkal, akik nemrég tértek vissza Angliából. Nevezzük őket nevén. Igen, sziasztok! Ági és... Nándi, azt hiszem. Igen, Nándi. Bár elég régi barátok, de a neveket még mindig nem tudom. Igen. Na, velük beszélgettem nemrég, és meséltek arról, hogy milyen kint Angliában. És engem eléggé meglepett a véleményük az ottani emberekről, ugyanis én mindig úgy képzeltem el az angol embereket, hogy ilyen kis öltönyben, csokornyakkendővel tázgatnak, és iszonyat úri emberek. Igen, mindenki gentleman. Annyira úri emberek, és nagy fekete esernyővel sétálnak, és a többi. És a cilindert honnan. És cilinder, hát akármi. Frankot vesznek a vacsorához. Hát, kiderült, hogy nem ilyenek az angolok, legalábbis a barátaink szerint, ugyanis egyáltalán nem udvariasak állításuk szerint, és nagyon trehányak, és fecsérlik a pénzt. Szórják a pénzt, mint a szar. Nem baj, ez nem volt káromkodás, szóval semmi probléma. Igen. Tehát, hogyha valami elromlik, akkor eszik ágában nincs megjavítani, hanem rögtön kidobják, és vesznek egy újat. Hát, ez a fogyasztói ez igen, és ők ezt így megtehetik, és meg se tudják javítani. Tehát tényleg ez a magyar sufni-tuningos mentalitás, ez abszolút jó szerintem a mi szemszögünkből, mert mi ezáltal fejlődünk, és nem kidobjuk rögtön azt, ami... Jó, azért mi rá vagyunk kényszerítve arra, hogy sufni-tuning módon megcsináljuk, szóval nálunk általában van olyan, hogy... Szóval
Na, kezdjük azzal, hogy például hozom most a turkáló témát. Szerintem turkáló Európában csak nálunk van, és itt virágzik a piac. Tehát tőlük nyugatra valaki... Angol használt ruha. Angol használt, igen, mert az angol az egy szezon után azt mondja, hogy hát ez egy kicsit kinyúlt, hát ezt már soha többé nem veszem fel, mert szarul áll rajtam. Erre a magyar azt mondja, ez csak egy kicsit van kinyúlva, de jó lesz ez nekem, akkor ez simán megveszik, ennyi pénzért megéri. Hát majd. Igen, de hogyha mondjuk nem ruhatémában gondolkodunk, hanem mondjuk ott egy mosógép. Egy mosógép, ami icipicit elromlott, azt körülbelül bármilyen szakember, vagy akár te, hogyha otthon neki ezt lehet, hogy mérnök emberként meg tudod javítani, és hogyha nem olyan nagy a költsége, és még mindig sokkal jobban jársz vele, mint hogyha rögtön kidobod és veszel egy újat, mert megteheted. Hát jó, de náluk nem volt soha ilyen szovjetipari 300 kilós mosógép, amit igazából még a mai napig lehet használni. Jó, néha egy kicsit ráz, de... Jó, az valamire. Igen, sajnos nem a centrifuga ráz benne, hanem az áram járja át a testedet, amikor hozzáérsz. Egyébként nekünk olyan a mosógépünk, most ez viccet félretéve, hogy van egy mosógép, és rajta vannak a cuccok, tudjátok, ilyen parfüm, dezodortok, mindegy laborban egy csomó szar, és akkor neki áll centrifugálni a mosógép, akkor így hallom, hogy így a fürdőszobában így esik le minden a földre, és így hoppany a parfüm eltört megint, és a stb. Szóval ez a... Hát, hogy azt már ki kéne dobni, na. Hát igen, de milyen kis fura hangokat kezd kiadni, egy ilyen csapágysere legalább jól esne, de egyébként szóval most már kezdem érteni az angolokat, mert a fater pont most nézte, hogy mennyibe kerül egy új csapágy, és kb. Annyi pénzért vehetünk egy tök új mosógépet. Szóval... Hát igen, mondjuk van mikor megéri, van mikor nem, de én azért örülni szoktam az olyan megoldásoknak, akár így a laborban, vagy bármi, amikor ilyen vicces módon oldod meg a sufni tuninggal a szituációt, hogy elromlott valami, és nem rögtön kidobod. Nálunk volt egy olyan eset, hogy sterilezéskor a fermentor az eresztett, vagy nem tudom, és rágóval tömték fel, és működött. Tehát, hogy így... Hát a magyar kreativitás nem ismer határokat, szóval szerintem ez nem rossz dolog. Igen, ez nem igen. rossz A dolog. magyaroknak azért is lehet nagyon nagy sikere, több tudomány, szóval ahhoz képest milyen kevesen élünk Magyarországon, nagyon sok az egyfőre jutó Nobel-díjas, meg mindenféle kutató persze a száma, persze a legnagyobb részük ugye már rég kivándorolt Amerikába, de ez valószínűleg így genetikailag bennünk van a zsenialitás, de az a formája, hogy szarból is tudunk várat építeni. Igen, de nagyon elkanyarodtunk, szóval menjünk vissza az angolokhoz. A rádió hallgatóknak el kell mondjuk, hogy azért nem tudom, Chelsea-ről beszélünk, hanem Newcastle, ami azért köztudottan egy elég prostó munkásváros. tehát ott régen is valószínűleg nem a királyi család üdülgetett, hanem a vérnyomoronc hajózáshoz kellő matróz társadalom, akik szőrös férfiak voltak és karlátosak. Persze most már biztos, hogy ott is normális emberek élnek, meg szép a stadionjuk például, de azért, szóval Newcastle-ben, tehát megkérdezik, hogy mondja valamit Newcastle-ben mi van, hát van egy foci csapatuk, és ennyit tudok elmondani, meg egy szép nagy kikötőjük, de valószínűleg sok munkás. Igen, nekem egyébként, amit még meséltek, és szintén meglepett, ez a logikátlan felépítése ott a közlekedés. Ja, hát jó, de mondjuk ezt szerint... Ez, hogy 3 busztársaság, és akkor az... Ilyen van. Igen, és úgy van, hogy például van egy busz, tudom 15-ös, ami délelőtt ehhez a busztársasághoz tartozik, délután meg ahhoz. És ahhoz, hogy használd azt az egy szerencsétlen buszt, 2 busztársaságnak a bérletét kell megvedd. Tehát, hogy ilyen full logikátlan az egész, és kiváló. Van 3, és nincs ilyen színjelzés, vagy mit tudom én, hogy most akkor a 15-ös busz az melyik busztársaságnak a busza, és persze nyilván más útvonalon megy a 3 fajta 15-ös busz, és nem tudod, hogy melyik. Tehát, hogy így nonsense. Én ezt nem értem. Ez elég nevetségesen hangzik. Mondjuk, így, nem tudom, nálunk van egy busztársaság, és hát így nincs nagyon verseny, szóval van a BKV. Nincs. Aztán, igen. Ha nem tetszik a leszakadt Ikarusz, akkor mennyi biciklivel vagy autóval. Jó, szerintem a BKV ez elég sokat nyújt ahhoz képest, hogy mondjuk mennyit fizetünk érte. Hát nem tudom, szóval te nem használod naponta a 3-as metrót, ami szóval én szerencsére nem vagyok tisztában a műszaki hátterével és a műszaki helyzetével, de talán jobb is, mert amiket így a médiából hallani, elég erősen életveszélyes lehet a 3-as metrónk. Na, de még mindig elkanyarodtunk, szóval a sztereotípiákról nem beszéltünk, és már erre szánt topikunk időtartamának a fele elment körülbelül.
Szóval azt javaslom, hogy játszunk egy kicsit. Én mondok neked országokat, te meg írd le legrövidebb idő alatt az ott lakó embert. Jó. Jó? Azt mondom neked először, hogy Olaszország. Tészta. De nem azt kérdeztem, hogy mondjál Jó, azt. tudom, de hogy, szerintem ott nagyon divatosan öltözhetnek az emberek, ott azért így virágzik a divat. Szeretik a tengeri herkentyűket, nagyon. A pizzát azt nem úgy kell elképzelni, mint az itteni pizzát, szóval ők teljesen másfajtát esznek, és szerintem szeretik is. Szerinted ők esznek pizzát? Hát nem tudom, szerintem azért esznek. Én nem tudom, én pizzát. ha olasz lennék, és minden sarkon pizzéja, mert már tököm tele lenne a pizzéja. Itt is minden sarkon girosz van, de buliba hazafele jó, nem? Hát nem tudom, én bizonyos giroszosoknál leszek, és vannak olyanok, amit messze elkerülök, ez ilyen döghúsosok. Ja, mondjuk igen. Ja, egyszer kaptam egy kalicivírust egy girososra, nagyon jó volt. Igen. Ja, igen, olaszok. Ja. Hát Jó, igazából és tényleg, milyen ami az az ember első... és személyiségre? Intenzív, szerintem. Temperamentumosak, Igen, nagyon. Így a beszédük is. Például akkor azt mondja mindenki, hogy az olaszok, meg ezek a déliek temperamentumosak, közben meg náluk van ez a délutánni siesta, szóval egy lusta népség. Ja. Tehát azért meg lehet nézni Európában, hogy ahogy mész így lefelé az Egyenlítő felé, egyre lustábbak a népek, szóval a görögök nem igazán szeretnek dolgozni, mert annyira délen vannak. De hát szerintem az olaszokra se jellemző ott Szicíliában, hogy nagy lenne az ipar, meg a munkakedv. Ja. Én ezt a siestát se értem. Én nem tudom elképzelni, hogy most akkor jó, ebéd után jó, egy kicsit pihenni, de utána... Igen, de jó, mondjuk nem 3 órán keresztül fekszem otthon. Róma magasságában van egyszer Ravenna, Rimini, nem tudom hol, és ott tényleg olyan disznómeleg volt, hogy az utcára nem akarták kimenni nyáron, szóval lehet ez az alapja, de ezek szerintem télen is tartják a siestát amúgy, szóval. Igen, szerintem mindig tartják a siestát. Igen. Na jó, akkor következő ország németek. Merev emberek, szerintem olyan... hogy mondják azt? Hogy mondják, segíts. Mi merev? Hát ilyen nem, karót nyelt, nyásat de nyelt. az ilyen vonalas, ezt kerestem, igen. Igen, szerintem vonalas emberek, határozottak, viszont nagyon sok mindenhez értenek. Szerintem ők nagyon sok mindenben jók. Nagyon sok mindenben jók. Egy átlag német. Szerintem annyira kényelmes, hogy szóval elképzelek egy németet a szemem előtt, az tudja, hogy 50 pluszost képzelek el. Mert hogy nem tudom, mindig az érzésem, hogy a német azért, meg ezt is mondják, hogy a német ilyen öregedő társadalom, és hogy akkor ők ilyen idősebbek, vagy nem tudom. Hát én nem. Elképzelek egy nyugger német házaspárt, full jó mód, tehát a leggyönyörűbb ruházat, és egy akkora disznó, hogy egy emerci, hogy olyan tehát nálunk a filmekben mutogatnak, és azt ott megteheti nem tudom, a közalkalmazott diából az ember, hogy egy ilyen hatalmas nagy Mercedes-szel jár az ember. Ja, piás, szerintem a németek tolják az italt nagyon csúnyán, csak erről valahogy nincs szó, de szóval ahogy így ránézek a Müncheni sörfesztiválra, pincérlány literes kancsóba hozza, és azt szerintem az a pikoló ott náluk. Most nem sütöm el, hogy melyik kancsóval, de mind... Hogyha így a München. De nekem, ami egyébként eszembe jut a németekről, hogyha egy németet kell magam elé képzelnem, az a Kinder Csokiról a gyerek jut eszembe. Hú, az nekem nagyon amerikainak tűnik az. De nem, az német. Az német volt, az a kis fiú. A régi, a nagyon régi, azt német. Az új az olasz. Az olasz az a gyerek. Most olvastam nemrég. De a gombahaj az muszáj, szóval az úgy látszik, hogy az 30 éven keresztül divat a gombahaj. Jó, akkor a németek, franciák. Csigaelvők. Na igen, elmondott, hogy csigaelvő, meg egyébként volt francia tanultam a gimibe, és volt nálunk francia cserediák, és az enyém csak szimplán szefós volt. Tehát szellemi fogyatékos, aki nem ismerné a szefós kifejezést. De bunkók. Hát bunkók, jó, meghámozta a túrórudit, tehát azért, hogy volt baja. Tehát, igen, így mondtuk neki, hogy édesség, és akkor frankon meghámozta, ezt a közepét ott nem tudom, gyűrmékeltem, mint a gyurmát. De mondjuk a másik az nem tudta használni az angol WC-t, aki az egyik ismerősömhöz került. Szóval úgy voltak bajok. Nem tudom, pedig állítólag egy tök normális középiskolából jöttek, szerintem valami gyógypedagógiai osztály volt. Nekem ami tapasztalatom van egyébként még a franciákkal, hogy ők nem tudnak nyelveket, mert belekényelmesen. Tud a köcsög, csak nem beszéli direkt. Szóval meghallja, hogy te tudsz angolul, és pardon, français.
Nem szeretem a francia. Ahogy a Matrixban van egy jelenet, amikor azt mondja, nem jut eszembe, hogy hívják a karaktert, hogy a francia beszéd olyan, mint a sejemmel törölnék a seggedet. És nagyon igaza van. Meg én azt Azt hallottam az még, hogy nem fürdenek. Hát igen. Szóval a francia az olyan, legalábbis aki nálunk volt, hogy 3 napig a folyóvíz közelébe sem ment, majd harmadik nap egy ilyen 2 gallon meleg vízzel úgy leküldte magát, meg ugye 3 napig koszt, ilyenkor megtalálja a zöld pulóverét a bőrén, meg hasonlók. Borzasztó, de tényleg, és igen, franciák. Franciák. Igen. De ugyanakkor szóval előttem van az is, hogy chanzont énekel valaki, és hogy egy hatalmas öblös boros pohárból illatozik a kezében egy minőségi vörösbor. Szóval az élni tudnak. Hát ez lehet. Spanyolok. Szerintem ők táncolnak. Szerintem meg bikákat szurkálnak. Nem már. De hallod, én, amikor van ez még azt mondom, még a toreador az még egy élvezhető dolog, mert ott egy az egy ellen vagyunk, persze a bika le van szedálva, meg van szegény bolondítva azzal a szalaggal, tehát jó eséllyel a toreador nyer, szerintem 99-1-hez, hogy a toreador megsérül. Ellenben azt nem tudom mire vélni, amikor 20 bikát a tömeg után engednek, és akkor a szűk sikátorba futnak az életükért a barmok, majd a végén, hogy nem tudom, beterelik a bikákat a kolosszomba, és akkor ott legyilkolják őket egyesével. Szóval ennek mi értelme van? És akkor azt látod, hogy itt telibe trafál a bika egy 3-4 embert, és akkor mindenki jaj, hát a szerencsétlen ember megsérült. Ja. Mi van? Hát mi a szaré mentél el egy ilyen versenyre, haver? Hát de mit akartál ott csinálni? Persze, nem azt mondom, biztos jó adrenalin, de én inkább elmennék bázisugrani, vagy nem tudom. Nekem még a spanyolokról eszembe jut, az a művészet. Spanyolok és a művészet. Aha, Gaudi például. Jó, és az olaszoknál nem jutott eszedbe a művészet, mert többet tudnék sorolni. Hát igen, de valahogy a ezek a hülye spanyolok, ezek egy templomot se tudnak felépíteni 40 éve, szóval... Jó, de szerintem azért az emberekben sok tapasztalat meghatározza azt, hogy mit gondolnak az egyes kultúrákról. Életemben szóval nem voltam Spanyolországban. Én voltam Spanyolországban, Barcelonában, és ott nagyon sok mindent láttam tényleg a művészettől elkezdve, amilyen házak vannak, meg minden, és ezért ez nagy mértékben befolyásolja azt, hogy mit gondolok a spanyolokról, meg a spanyol kultúráról. Jó, Barcelona azért nem a tipik spanyol városok egyike, főleg, hogy Katalóniában van, és ők ugye azt kikérik maguknak, hogy ők spanyolok, de mindegy. De... Real Madrid drukker vagyok, szóval kifejezetten utálom, még a hangjától, szóval a város nevétől is rosszul vagyok. Ja, de szóval szerintem ezt nagyon sokban befolyásolják a tapasztalatok, mint a franciákról alkotott nézetemet is befolyásolja azt, hogy én csak bunkó paraszt franciákkal találkoztam eddig, és kivéve egyet. Ő nagyon cuki vagy, de tök mindegy. Kellemes emlékek. A francia szerető, igen, most jön az a szenvedélyes szerelem. Mathieu. Mathieu-nek hívták? Igen. Úr, jó, nem. Mátyás. Na, ja. Jó, még oroszok. Na, utolsó, legyen az oroszok. Mi jut eszedbe az orosz? Vodka. A vodka, piása. Meg egyébként Szőkék. fanatisták, igen, putyinisták. Ja, hát de az oroszokra azt mondják, hogy nagyon jó fejek. Egyébként, hogy hát könnyű velük baromi berúgni. jó Szóval fejek. te már rég alszol, amikor ők még megbontják a másik üveg pálinkádat is. Ja. Meg az akcentus. Nekem az a kedvencem, amikor oroszokat hallnak angolul beszélni, az baromi jó. Igen, akkor a színészek magyarul. A szinkroszínészek a orosz akcentus. Igen. Ja. Oké. Szerintem a sztereotípiákba ennyi fért bele, úgyhogy most lezárónak tekintem a témát. Ha bármi kommentetek lenne a sztereotípiás témánkhoz, írjatok nekünk az ítéletnap.martosrádió@gmail.com címre. Megéri, hiszen kaphatok egy üveg bort a fél év végén érte. Menjünk tovább. Következő percekben az Oscar gáláról fogunk beszélgetni. Nem tudom, Kinga, mennyire vagy otthon filmes témákban, Oscarban? Hát szeretem a filmeket,
De most őszintén megmondom, hogy az idei Oscar jelölteket nem igazán láttam még. Hallottam róluk, de nem láttam őket. 28-án lesz az Oscar gála, szóval mikor hallgatjátok ezt a podcastet, már vége is van, és már tudjuk, kik a díjazottak. De nem is egy filmes blogot akarunk ugye itt prezentálni nektek, hanem inkább sutyósági műsort, mint már a múltkor említettem. És hát nem mehetek el szó nélkül amellett, hogy idén a fekete bőrű színészek bolykottálják az Oscart. Erről hallottál-e valamit? Igen, hallottam. De tudod, hogy mi a bolykottnak a lényege? Hát én annyit hallottam a dologról, hogy igazából csak olyan filmeket jelöltek az Oscar-díjra, amelyekben fehér színészek szerepelnek, és hogy igazából igen, főszerepben, és hogy ez egy ilyen rasszista cselekedet, úgymond, hát hogy fekete jelöltek nincsenek. Csak ez úgy volt eredendően, hogy nem elég, hogy a fő filmekben nincsenek igazából fekete főszereplők, hanem még mellékszereplőket se jelöltek díjra, és ez már a második év, szóval igazából mert tavaly se volt ilyen, tavaly még ebből nem volt probléma, 2 éve a 12 év rabszolgaság az letarolta az Oscart. Igen. De hogy már 2 éve nincs igazából erős fekete színész a kategóriában, és akkor elsőként már neked adáson kívül említett Jada Pinkett Smith volt az, aki kijelentette, hogy hát ez egy elképesztő gusztustalan húzás az akadémiától, hogy bolykottálja az eseményt, nem mintha őt bárki is meghívta volna, érted? Hát a Jada Magic Mike X-szel, vagy miben játszik? Igen, Jada Pinkett Smith, most mindjárt megnyitom itt félolvatosba az IMDb-t. De róla azért tudni kell, vagy nem tudom, ki tudja a rádióhallgatók közül, hogy ő azért híres, mert hogy neki a férje az a Will Smith. Szóval egyébként ő nem egy nagy lumen a nő. Aha, lássuk milyen, hát a Sikoly 2-ben, meg a Bölcsek kövére, szóval ilyen filmekben tudod. Szóval Matrixba is játszott. A Matrixba is játszott. Ja igen, lehet, hogy valamelyik, mindjárt visszakeresek, hogy itt Matrixban igen, valami másik ilyen kapitány az egyik hajón, emlékszem. Jó, de tényleg hát egy afro TV, szóval ezt látom itt. Egy vérgyenge színésznő, és akkor ő bolykottálta. Akkor persze szerencsétlen Will Smith is bolykottálta, mert ilyen már, hogy az asszony nem megy elő, megjelenik. Biztos megkapta otthon, hogy támogass már. Biztos az volt, hogy Will, akkor ugye bolykottáljuk az eseményt. Hát figyelj, édesem, én úgy igazából elmennék rá, meg hát ez hogy képzeled? Hogy képzeled? Ha akarsz vacsorát kapni még ma, akkor eljössz. Szóval először a Jada Pinkett Smith mondta, akkor utána persze bekapcsolódtak más hasonlóan neves fekete színészek, ez irónia, halljátok a macska körmöket a neves szó környéken, de az lett a kifutása például, hogy mindenki megszólalt már végén, az is megszólalt, akinek nem kellett volna szól, a Michael Caine az benyilatkozta, hogy a fekák legyenek már türelmesebbek, meg valami másik rendező benyilatkozott egy ilyet, hogy talán tessék jó filmekben szerepelni, meg talán normális, egyébként, szóval azt meg kell mondanom, szóval én, aki úgy szeretem a filmeket, hogy az idei felhozattal az elég gyenge, és ezen belül is nem tudnék mondani olyan négersz vagy afroamerikai színészt, hogy piszik legyünk, aki megérdemelte volna a díjat. Az mondjuk érdekes, hogy a Creed, szóval a legutóbbi Rocky filmben a főszereplő az most már egy fiatal fekasrác, és ő nagyon emlékezeteset alakított, több kritikus szerint is, és még jelölést se kapott, szóval még a bőkeretbe se fért vele. De ezen kívül igazából nem voltak nagy filmek, szóval volt a Straight Outta Compton című remekmű, ami egy ilyen négerfilm, érted, ilyen bandaháborúk, hogy a Snoop Dogg, meg a 50 Cent, meg nem tudom. Ja, de tényleg már mindenki látott ezzel. Igen, de most ez most egy ilyen nagyon bedúr, de Ice Cube, meg ilyenek, szóval ilyeneknek a fiatal koráról szól, és akkor ez nagyon bepromózott film volt, de ez se kapott jelölést. Egyébként állítólag nagyon jó film, az öcsém látta, és kimondottan, szóval egy jó ilyen életrajzi film. Jó, de most nem tudom, én ezekkel mindig úgy vagyok, hogy attól, hogy tele dobják mondjuk nagy nevekkel, vagy valakinek az életére szól, attól még nem lesz olyan jó egy film. Persze. Tehát, hogy nem attól lesz jó egy film. Nem, a film, szóval vannak egyébként, ezt már évek óta figyelem, hogy vannak olyan filmek, amit tipikusan arra csinálnak, hogy Oscart kapjon. Igen, ez pontosan így van. És azokat a filmeket általában október, november, december magasságában mutatják be.
mert akkor marad benne az embereknek a tudatába, hiszen ez az Oscar dolog is, ez nem olyan, hogy 10 ember dönt egy filmről, hanem az akadémiának nem tudom, több száz, több ezer tagja van, és azoknak ugye kell az, hogy marketingben hallják a háttérre folyamatosan, hogy ez a film a király, ezt a film ilyen rekordokat döntött meg, és ezért végül ezért választják azt a filmet, amire szavaznak, vagy azt a szereplőt, akire szavaznak, mert nagyon sok helyen olvassák, hogy ez mekkora alakítás volt. Ja. Hát mondjuk, igen, ilyen téren nekem mindig Leo jut eszembe. Akkor kössünk is át, igen, pont ezt akartam felhozni, hogy szerinted láttad a visszatérőt, igazából nem láttam a filmet, néztem több trélert, meg olvastam róla a kritikákat, magát a filmet még eddig nem láttam. Viszont nekem a trailer alapján az jön le, hogy a gyerek az szenved egész végig a hóban, tehát hogy így... Én láttam a filmet, és ez egy gyönyörűen csodás képek vannak a filmet, tényleg gyönyörűen van leforgatva, az operatőr az megint annyira inuritus a film, hogy iszonyú szép képek vannak, de nem más, mint egy ilyen hosszú Bill Grylls epizód, hogy azt látod, hogy oké, a Leo ilyen szakadáról néz ki, meg nagy szakálla van, meg ápolatlan, és van egy fél indián kölyke, ez még spoiler nélkül mondom, és amúgy a filmben van egy medve, aki jó megcincálja, majd Leo a film további részeiben kúszik a jégen, nagyon fázik, és nagyon sír. És ezt látom 2,5 órán keresztül, hogy Leo kúszik és sír. És nagyon, ez nagyon gáz. Igen, egyébként jó, ezt gondolom arra volt kihegyezve ez a film, hogy a karakterek érzelmi állapotát jobban átélt az alapján, hogy nincsen benne cselekmény, vagy hogy tájat nézd, de az meg egy természetfilmben is tudod végül is, de igazából most már Leónak nagyon kijár az Oscar, tehát hogy nem ezért a filmért. Nem, az összes többiért jobban megérdemelte. Az összes többiért megérdemelte volna. És ez a világ szígyene, hogy ő még nem kapott Oscart, valljuk be, tehát szerintem... De sok ilyen ember van, szóval a Scorsese is az egyik legrosszabb filmért, szóval a Tégláért kapta meg az Oscar-díjat végül, aztán mekkora rendező az ember, és soha többé, és soha azelőtt nem kapott Oscart. Ja, és a Leo is valószínűleg ilyen, majd most idén hozzádobják az Oscart, amúgy is elég hitvány a felhozata a legjobb férfi főszereplőket tekintve, így jelöléseket nézve. Én még egyébként azon gondolkodtam, hogy azért lehet, hogy a Dan lány fogja megkapni, mármint a Dan... Szoba, igen. Igen. Van egy-két jó film, vagy volt idén is jó film. Ja, ez a másik, azt mondják a kritikusok, hogy hát ez egy nagyon erős Oscar év. Aha. Miről beszélünk? Ilyen filmek bekerültek a legjobb film kategóriába, mint a Mentő Expedíció. ja, ezt azért kedves rádióhallgatók, nem tudom ki tudja, hogy nem a Cannes, mi volt a Golden Globe díjon, a Mentő Expedíció a díjat nyert legjobb vígjáték kategóriában, szóval azért nem tudom, ki mennyit röhögött a Mentő Expedíció, mert én annyira nem éreztem ott azt olyan poénosnak a filmet. Szóval nem volt egy ilyen rekeszizom megerőtető darab. Ellenben egy ilyen 25-ször láttam már ezt a fajta akció vagy Mentő Expedíciós filmet, csak ebben most több pénzt tettek, és a Ridley Scott rendezte, aki egyébként szintén nem lett jelölve, tehát ezt csak így mellékesen elmondom. Tehát nem baj, majd Mentő Expedíció ott van a legjobb filmek között, ott van a Mad Max, mint legjobb film, ami egyébként egy isten királyfilm, de azért kicsit máshol lövöm be az Oscar díjat, mint egy utolsó trash hentelő akciófilmet, aminek tényleg annyi volt a forgatókönyv, hogy megyünk egyenesen, akkor balra fordulunk, ott is üldözéses jelenet van, aztán jobbra fordulunk, és még ott is üldözéses jelenet van. Ultragáz. Ja, nagyon minőségi idén az Oscar felhozatal. Nem baj, a fekete színészek úgyis otthon maradnak. Érdekes. De legalább a Saul fia benne van. Legalább a Saul fia benne van, igen, hogy legyen magyar vonatkozás. Láttad a filmet? Nem láttam a filmet se, de sok mindent hallottam róla, ugye hát itt megint előtérbe került az, hogy nagyon sokan azt mondják, hogy minek újra egy holokausztról szóló filmet gyártani, mert ugyanaz a sztori, de... Hát én most minden rasszizmus nélkül megjegyezném, hogy azért, mert az akadémisták nagy részen zsidó származású, és ezért elég könnyű olyan témával nyerni, amivel egy haza lehet szavazni.
Hát igen, de én mondom, szintén nem láttam, de olvastam a filmről, és én igazából azt olvastam róla, hogy ebben a filmben nem is a témája a különlegessége, igen. hanem az operatőri munka, ami, meg az egész az, hogy egy... Igen, állítólag nagyon különlegesen van forgatva a film. Igen, a forgatás is, hogy azt szeretem róla, hogy így annyira közelről veszi a színészt, igen. színész, A főszereplő hogy... van mindig központban, és minden, a háttér az elvileg el van, szóval a háttér az homályos. Igen. Csak a főszereplő van mindig kontraszt. És hogy így nem tudod elengedni, nem tudsz más csinálni, mert folyamatosan csak az ember igen, nagyon egyébként szerintem zavaró is lehet, hogy ilyen közelről látsz valakit. Minden esetre a Nemes Jeles László, aki igazából egy első filmes no-name rendező volt, hát akár még sokra is vihet és büszkék is lehetünk rá. Hát egyébként igen. ez is mennyire jellemző, hogy a filmet nem is tudom mikor mutatták be Magyarországon, de csak miután a díjakat elkezdte hozni, azután kezdték el nézni az emberek. Amúgy a kutya se volt rá kíváncsi, most pedig már most olvastam, hogy nem tudom, 140 000-en látták a hazai mozikba, ezzel pedig az új, szóval a Vajna korszaknak a legnézettebb magyar filmje jelen pillanatban. Szóval még a Liza Aróka Tündért is megelőzte, ami szerintem egy tök jó film. Én azt sem láttam, de az nagyon jó film. Hát az egy nagyon egyedi film egyébként. Aha. Na vissza az Oscar gálához még egy kicsit. A fanatikusok, meg egyes ilyen kocka kritikusok hiányolják a Star Wars-t, mint legjobb film, hogy miért nem kapott jelölést, és hogy miért csak az ilyen speciális effektusért, meg nem tudom, legjobb hangkeverésért, ilyen technikai díjakban jelölték csak. Aha. Én nagy Star Wars rajongó vagyok, el kell, hogy mondjam, és de... tetszett a rész? Nekem tetszett. Fú, szerintem borzasztó volt. Nagyon megosztja az embereket, nagyon. Minél többet gondolok rá, annál rosszabb. Amikor kijöttem, akkor még tetszett, és aztán elkezdtünk róla beszélgetni, és fogom a fejemet, hogy mik történnek ebbe a filmbe. Nekem tetszett egyébként, de nem említeném azért egy Oscar gálával egy súlyba. Elképzelem, hogy a Disney-féle Star Wars elviszi a Best Pictures kategóriát. Nem, én hatalmas Star Wars rajongó vagyok, én imádom, teljesen oda vagyok érte. Láttam az összes részt nagyon sokszor, nekem ez is tetszett. Én kíváncsi vagyok, hogy majd maga a sztori mit fog nyújtani egyébként a következő részekben. Hát, ez a Kylo Ren vonal annyira, lehet érdekes szerintem. Pont hallott szól a háttérben a Star Wars. Szóval annyira már bejárt recepthez nyúltak, hogy számomra ez nem minősíthető egy új Star Wars filmnek. Igen, szóval... de azért, mert mindenki nosztalgiázik. Igen, és az imádtam. Szóval amikor először láttam a Millennium Falcont, én még a premiéren néztem éjszaka, és akkor tapsoltak az emberek meg. Szóval tök jó hangulata volt a filmnek. Így, ilyen szempontból, hogy az ilyen nosztalgikus képek előjöttek mindenkiben. Viszont nagyobb halálcsillag? Ja, hát... Meg... Jó, de ez olyan, hogy itt... És akkor az is ugyanúgy felrobban, mint a 4-ben, szóval, mint az új... Egyben az új remény, és a birodalom visszavág volt összerántva. Ez így van, igen. Ez így van, viszont azért ezzel igazából, hogyha belegondolunk, bármit csinálnak... Jó, biztosra mentek. Igen, mert hogyha most azt csinálják, hogy arra építenek, hogy az emberek nosztalgiázni fognak a film alatt, és ezért fogják imádni, akkor azzal is menélőhetnek, mert sokan újat várnak. Viszont, hogyha meg valami teljesen újat hoznak, akkor meg azt mondják az emberek, hogy ez nem is Star Wars, ez mi a szar, amit hát csináltak. De... Szóval, hogy így... Igen, csak most jön a következő rész, az már nem játszhatja ezt újra. Hát igen. És szóval most valami nagyon egyedit kell előhozni a következő rendezőnek, mert ugye az Abrams abba is hagyja. Igen. És nagy valószínűséggel a következő Star Wars az bukta lesz. Jó, hát igazából, hogyha belegondolunk, azokat a szereplőket, akik így összekötő figurák voltak a régiek és az új között, ugye meg is... Hát igen, most nem tudom, igen, most nem szeretnénk, nem spoilerezünk, jó? Nézzétek meg a Star Wars-t, bár én nem ajánlom annyira, mert nekem nem tetszett. Az Oscar díjról pedig, hát nem tudom, max. egy év múlva beszélgetünk, addig is szurkolunk a Nemes Jeles Lászlónak, és megyünk tovább. Ha az Oscaros témához hozzá szeretnétek szólni, akkor kérjek, tegyétek meg a... tizeletnap.martasádió@gmail.com címen. Igen. És menjünk tovább a harmadik témára, amihez semmiféle kommentára nem lesz szükségem.
A következő percekben még mindig röhögök. Az Ocarina művészetről lesz szó, illetve az aluljárókban és metróállomások környékén előforduló indián népviseletbe öltözött román cigányokról, hogy nevezzük nevén a dolgot. Szóval... De most azt azért elmondanám, hogy az előbb, amilyen videót néztünk, illetve amit ti hallottatok, konkrétan nem elég, hogy az ember egy egyszerűen zenekar, még szerintem egy madárnak is életet adott közben, mert egyszerűen olyan igen, hangok egyik kezében a faragott furuját fogja, a másikkal egy hatalmas okarinát. Most a társát látjuk, aki egy, hát nem tudom, egy kókuszdiót fúj. Szóval ez annyira trash, hogy az elmondhatatlan. Úristen, és ez ilyen teljes halucinogén ez a zene egyébként. Igen, ezt jól mondod, hogy tényleg teljes halucinogén. Pszichodelikus. Elképzelem, hogy megiszom reggel a kis zsája teámat, arra ráverek egy 3 pálinkát, és egy hatalmas Greenpeace-t mellé szívok, és akkor így leheveredek így a szofára, és ez ilyen szellemvilággal beszélgetek. Igen, szóval így a lelkem így kitör belőlem, mint egy farkas, egy ilyen hatalmas farkas, és így az amúgy a nappaliban álló totemoszlop így elkezd vibrálni. És indián testőreik a háttérben nyomják az eláfestő zenét. Amúgy szerinted mennyi köze van ennek az indián zenének az eredeti indián zenéhez? Hát, én most nem bírok magamhoz térni a látványtól, de nem, egyébként... Átváltok, hogy ne lássuk, mert ez szörnyű. Ez döbbenetes, ez döbbenetes. ez nagyon durva. Na mindegy, szóval lényeg, hogy szerintem nem sok köze van hozzá. Hát ja, mint a kínai ételnek, az európai kínai ételnek. Igen. Egyébként én voltam indián rezervátumban, ezt és vettél CD-t tőlük egyébként? Nem, ott nem volt ilyen kultúra, hogy ilyen zenét nyomtak volna egyébként. De egyébként becsülöm, szóval Magyarországon van, nem tudom, biztos, hogy van párhuzamosan 3-4 banda, nem tudom, a Manitou tollai, meg mit tudom én, a Sámán üsdobja, szóval ilyenek lettek az együttes nevek, és akkor ezek így haknéznak szépen a metrónál. Egyébként én személy szerint láttam olyat, hogy az ember ott, szóval hallottad, hogy jön a szóló rész a számba, és akkor vizet ivott, érted? Hát mennyi a valóság, hogy ilyen kifent, de ez egyébként milyen megalázó, szóval szerencsétlenek, biztos, hogy nem egy gazdag emberek, és civilben nem tudom mivel foglalkozhatnak, de hogy biztos, hogy ebből nem tudnak megélni, hogy CD-t adnak el helyeknél. Mondjuk így egyébként, hogyha anyukámat nézem, mi Veszprémiek vagyunk, és főtéren most már mindenki tudja, hogy hol lakik a Kinga. Igen, zenészek től vagy 5 CD-t vett eddig már, hát ez annyira csodálatos a zene. És én meg így mondom, anya, mit csinálsz? Ne éges! Kértél hozzá esetleg varázsfüvet, vagy valami? Egyszer karkötőt is vett nekem, ami szerencsét hoz, egy bőrkarkötőt, indián bőrkarkötőt. Valószínűleg nem a Fáj utcai piacról vették, ott a kínai sorról. Szóval megvan, visszaugranék az előző adásban lévő Astro Show témához. Szerintem ez az indián folklór, ez nagyon közel áll a szellemvilág miatt. Szóval szerintem a zenészek között biztos, hogy az egyik az ilyen másodállásban vagy főállásban egy ilyen Astro Show-ban, ilyen melléken elérheted, nem tudom, a törzsfőnök, vagy ez az ő eligéje. Fehér agyar. Küldje a 1799-es szóra a fehér agyar szót, hogyha itt tudom, Manitou azt szeretne, vagy Kuntakinte, vagy egy ilyen. De a Kuntakinte az afroamerikai név. Jaj, basszus, folyik a könnyem. Át kell keverjem a zenét, mert ennek van egy halmozottan büntetendő esete ennek a szalnak, amikor egy létező híres számot okarinával ad elő valaki. Na ezt figyeljétek!
valaki nem látná ezt hát a YouTube-ban megtaláljátok a Can You Feel the Love Tonight on Ocarina Disney cover jelige alatt ezt a videót. Egy 20-as évei végén járó fiatalt láttuk, aki olyan átéléssel fújja ezt a szarhangszert, hogy az elképesztő. És amúgy is nyálkás Elton John számolt, hát egy ilyen gyönyörű pánsíp alappal, vagy hogy mondjam, gyönyörű pánsíp feldolgozással még magasabb szintre emeli. Jó, ezt a számot én is hatalmas átélésen éneklem, egy unalmas péntekes rész volt. Én a zuhany alatt szoktam, Na jó, de basszus kulcs, szóval ami igénytelen, az igénytelen, és ez a videó 82.992 megtekintésnél jár, egyébként már most sajnálom, hogy én hozzájárultam, hogy a gyerek híresebb legyen, és a megtekintések közül, nem tudom elolvasni, de csak 6 a dislike, és majdnem 1686 like-kal szemben, csak 6-an érzik úgy, hogy ez iszonyatosan kínos és szar, amit hallunk. Na mondjuk lehet, hogy van egy külön ilyen szubkultúra, aki az ilyen Ocarina videókra keres, és mondjuk CD válogatást rak össze. Hát figyelj, most kérlek, itt látható egy egyveleg 50 plusz 50 plusz videó volt. Elindítsam itt? Elindítom itt alul. Hunger Games. Hunger Games, ilyen is van. Igen, meg a Ó, na ez milyen jó lesz! Bazd, mi ez az ember? Hát az ember... Az ember lábon kihordott egy stroke-ot szerintem. Na, szerencsétlen biztos nem volt még nővel, ezt azért elhozom a videóban. Elég finoman bánik azért azzal az Ocarinával, szóval... Azért örülnék neki, a kis többe ujjaival a te testedre matatta ilyen finoman. Fúj! Hát én a helyében a Zimmert most Zimmer lennék, akkor most azonnal szerződtetném az űrgét a következő Karib-tengerbe egy fél jelenetre. Na jó, még egy utolsót, az... Atyaig, ez egy egész banda. Van itt kérem szépen gitáros, okarinás. Basszus kulcs. Na jó, én ezt nem bírom, kiakad a számolmasság mutató. Jó, szerintem ennyi elég volt Okarinából. Nyomatékosan kérünk minden egyes rádióhallgatót, hogy messzire kerülje el a Let It Go és hasonló híres számok Ocarina feldolgozását, mert ez valami borzasztó. Ez a pánsíp, ezzel meg lehet ölni. Ez az a hangszer, ami egynek jó, meghalom az utcán, és valaki pánsípol. De aki pánsípon játszik, az nem menő. Az rohadtul nem menő. Tehát ha te elmondod egy társaságban, hogy te milyen hangszeren játszol, pánsípos vagyok. Mi van veled? Most gondold el azt a szituációt, hogy elmondom egy társaságban, hogy a pasim zenész. Oh. És milyen hangszeren játszik? Pánsípon. Igen, ott vagytok egy táborban, körülülitek a tábortizet, és akkor valakinek nincs egy hangszer esetleg, hogy itt énekelj, hozom a pánsívomat, maradjon helyen, kérlek inkább. Szerintem bújj el inkább. Ülj egy sarokban. Igen. Hát szerintem ennyi fért ma az ítéletnapba. Még egyszer nyomatékosan kérek minden rádióhallgatót, hogy ne hallgasson pánsípzenét, viszont ha hallgat, akkor minket ne hallgassa, legalább legyen ennyire jó fej. Viszont várunk mindenkit szeretettel egy hét múlva is, igyekszem addig az iTunes-ra feltölteni majd a podcasteket, és akkor külön csatornán elérhettek majd minket, és vissza is hallgathatjátok a műsorokat. Ja igen, azt el kell mondani még addig egyszer. Addig is írjatok nekünk az ítéletnap.martosrádió@gmail.com címre. King elmondta helyettem, hiszen nyerhettek bort a fél év végén, de ha sokan írtok, akkor lehet, hogy még valami akciókat bevezetünk majd. Na, egy hét múlva találkozunk. Sziasztok! Legyetek akkor is velünk. Sziasztok!